Hol vagyok? Mi ez a hely? Mi történt? Na, készen állsz? Mi fog most velem történni? Hova viszel? Félek. Ne félj, nem sokára nagyon jó lesz neked. Milyen jó meleg ez a föld. Egész kényelmes. Na, mire van szükséged? Több erőre? Erős gyökérzetre? Stresszkezelésre? Egy kis extra támogatásra, és nekem való pH-ra. Akkor ide a Biofil Garden ültető csomagja kell. Ültess velünk most, mert a tavaszi szépség ősszel kezdődik.